De most akkor engem is fog hallani, vagy fog hallani? Igen, most már amúgy menj. Megy? Ja. Akkor szép jó estét mindenkinek! A mikrofon mögött Dicsusz, másik mikrofonnál pedig... Jó magam. Jó maga, Sátig József. Ja. Mai játékunk során... Közben kirántott húst teszem. Mai estén sokat zanáltam. Most az APB nevű játékot fogjuk nektek bemutatni. APB alias All Points Bulletin. És már kezdjük is a játékot. De várjál, megnézem, hogy tényleg felvette a hangot, jó? Ha nem, akkor hülyén. Na? Na? Megy már? Ja. Akkor... Sziasztok! Már itt vagyunk. Minden oké, az orosz oké. Sátig József... Vezet. Vagyunk éppen. Sátig József vezet. Nagyon ismerjék ezt. Szép rózsaszín autójával. A buzikocsival. Bevetésre készen áll. És ennyi. Várjuk a küldetést. Jó. Csak nem igazán akarom. Nem azt kérdeztem. Na. Mi? Kinek van egy 100 igéje? Neked van. Nekem? De most ki? Hogy jött ez ide? De én nem is ezt kérdeztem. De játékban nem is mondta senki, hogy van egy 100 igém. És ki mondta, hogy a játékban? A Robi? Azt mondta, hogy a Robi, hogy a játékban mondta valaki, hogy van egy 100 igéje. Igen, ez a Robi mond. Ah! Gyalogos! Mindenütt ember. Szálljunk ki és szálljunk vissza. Mit csinálják? Szálljunk ki és szálljunk vissza. De vezess te. Miért? Mert nem vagyok buzi. Buzikocsi! Elég lassú az a kocsi. Hát nincs pénzem. Úgy buzdom. Ez az. Buzi küldi. Nem bírok vezetni. Jön az ellenség. Nem látom. Egyik arany. Aranyos. Aranyos? Jaj. Egyem a szívét. Kiszállás. Miért szálltál ki? Hát itt átmegyek, bazd meg mindenen. Hát nem tudtam. Mögötted vigyázz. Jaj, de belaggoltam. Menj, investigator. De fedezzél, bazeg már lőnek! Azt a picsa. Jó. Hát azt sem elkezdte. Jó, Végül is megölt. meg. Jó. Ebben mit kell tudni a játékról? A játéknak az a lényege, hogy van két csapat. Konkrétan bűnözők és rendőrök. Az egésznek kb. Van az alapja, mint a GTA multiplayer. Szóval vannak fegyvereid, és lőni kell egyiket a másikat. És különféle küldetések vannak, például lopjál egy autót, le kell adni, lopjál egy táskát, le kell adni, meg kell védeni az egyik társadat. Jó, rakjál be buzi zenét, hogy a másikat felidegesíts, mikor meghaltál. Szóval nagyon jó a játék, nagyon élvezhető. Lehet autókat tuningolni, lehet testre szabni a saját karakteredet. Szóval egész jó kis játék lenne, hogyha nem lenne az a személyi dolog a játékban, hogy mindenki szintől függetlenül tudjon váltogatni szervereket. Mert itt különféle szerverek vannak, van ezüst, arany, bronz és zöld.
És hát ugyebár ezek a rangsorolva vannak. A zöld az a kezdőknek való, aztán van a bronz, az a amely tapasztaltabbaknak, aztán ezüst, aztán még arany. Vannak olyan szarházi arany szintűek, akik átjönnek zöld szerverre mondjuk, és ott verik a nyálukat, szóval szarháziak. Hát igen. Közben már háromszor megöltek engem, mert nem tudtam figyelni. Engem is amúgy. Akkor jó. A játéknak meg számomra nagyon idegesítő dolga van, például nekem ez a harmadik nézet, hogy nagyon szarúan megcsinálva, vagy jobb oldalt látom félig, vagy bal oldalt látom félig. Nagyon el van csúszva a kép, úgymond. Azt meg lelőttem, mint a szar. Jó, húzzunk bele, mert már csak egy percünk van. Másfél. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Mi van? Öreg azt, hogy megijeszted. Úristen. Szükségem van egy autóra. Nem megteszi. Nénye, mit csinál? Most én vezessek? Te vezetsz. Erünk. Nekem még nincs oksű. Jaj. Csak 17. óránál tartok. Más vezetés. Azért eléggé laggol. Meg későn tölti be a dolgokat. Hát igen, nekem is ez a bajom vele. Egy jobbra, egyből. Jobbra, jobbra, jobbra. Jobbra, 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 jobbra. Köszönjük, jó lesz. Hát ez jó volt. Nem én parkoltam. Mész a célra? Melyek a célhangú éve. Nem tudom, pirosat vágjam el, vagy kéket. Pirosat vagy kéket. Hú, ez az. Hatástalanítottam. Én is. Jó, még több. És legyünk vagy 800-on. Szétlőm az ellenség picsáját shotgunnal. Jó, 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 jó. Bingo, bingo, megölt. Jó, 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 gecire idegesítő, ezt nagyon utálom a játékban. Jó, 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 jó. Jó, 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 jó. Jó, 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 jó. Meg ezek a hosszú töltések a játékban, ezek olyan... Kikészítenek azok is. Igen. Amúgy. Na itt vitte a csaj a táskát. A marha. Most Józsi, szerinted 1 méterről, tüdőlövés shotgunnal halálos vagy nem halálos? abszolút nem halálos. Abszolút nem halálos, természetesen. Hiába lövöm rá, nem hal meg! Na de nézd meg mennyi arany szintű van. Sajnos, tényleg izé... Á? 5-en lehetnek egy csapatban. Várj meg, állj meg! Satufék. Vigyázz! Jó. Náluk 5-ből 4 ember aranyszintű, mert átjöttek az ezüst szerverre, mert túl bénák voltak, úgy látszik. Náluk viszont 5 emberből 2 aranyszintű. Nem, én is ezüstös vagyok. Nem vagyok szarház, hogy átmenjek más szerverére. Józsi! Levettem a grafikát minimálra, úgyhogy... Lőj, lőj. Jaj, Hát nem kiszálltam, azt baszki. mondtam, szállják ki. Ez véletlen volt. Gyere már vissza, értem.
Nem, Azaz. nem meg ember. Gyerünk be a kocsiba, várj. De Állj elrepültem. meg! Menj meg! Jó, gyerünk! De menj! Baszd be! Úristen, geci! Álljatok már be! Ez egy balfaszok. Ádám szeret káromkodni. Te vezetsz De amúgy? most kibeszállnak az autóból, most mit várjak el? Megöltek! Úristen! Engem megelőtöttek. Jó. Jó, dobj egy sört észre, Gross Robert. Gross Robert a személy... Gross Robert az asszisztens a játék tesztelése során, ő adja a sört. Jó. Csak. Józsikám, kéne autó. Kéne mi? Nem gondolod? Nagyon. De ott van izé. Na mi van? Hát nem látod, viszik. Jaj de. Jó, még amúgy csak tegnap kezdtem a játékot. Jaj, de elrepültél. Hát nagyon. Jaj, de imádok, mikor belaggol. Igen, sajnos a játéknak nagyon nagy a gépigénye. Szóval nekem nincs egy olyan szar gépem, de azért végig csak döglődik. Ez az. Várjál. Ja, az nem te vagy. Bocsi. Mert engem sajnos üldöznek. Szó szerint. Várjál, megyek oda a kocsival. Nem, hátba lőttek, tök mindegy. Aztán megfeküdte a nyomomat ez a spanyol olajbogyó. Meg a sör keveréke. Gyere, szállj be. Jövök. Menj. Szerintem azt veszteni fogjuk. Persze, 6-an vannak, abból 5 aranyszintű. Mi is 6-an vagyunk, abból 3 aranyszintű, szóval... Köszönjük szépen a részt! Picsába! Kommentárkodtam. Valaki kilőtt, ugye? Csak kommentárolás alatt örültem, így nem tudtam figyelni. Horta meg lesz fűszerezve, csak legyen. De meg lesz Fűszerezve. Hiába is mondanék neked más. Ne lőd az autómat! Légy szíves! Nem így az az ellenség, nem lehet szép szóval megkérni, hogy lelője a kocsit. Kavarul. Mi az az LFG? LFG? Nem tudom. Hát az LFG elvesztett. lófasz, geci. Hát mondjuk, ja. Mindegy. Jaj! $2 kerestem. Na veszem újra. Most szálljak át? Én átszállok. Mentőset játszunk. Vedd izé, légy szíves. Bocsi. Nem figyeltem. Tovább, давай. Jobbra. Menj már, picsába! Állj meg, menj oda. Jó. Vajda. Nem bíz beszállni, ezt védeni kell. Jaj. Ezt el kell tolni, hogy tudom én. Vajda. Körbe kell állni. Az a legjobb megoldás. Kettő van. A másik oldaláról állj be. Oda tolasd be.
Miért nem összeállt a kapun? Azt hiszem egyik sniperos. Sniper. Valaki szárnyat. Jaj, valaki szárnyat vannak. Mit csinálnak velük? Úristenket! Úristen! Pussá, Gálán! Bam! Pussá! Most felrobbant a kocsi is? Hát fel! Akkor most vesztettünk? Nem, most a másikhoz kell menni. Vétem rész. Kéne kocsi. Jövök kocsi. Robi nyomja keményen. Ez se az ajtaja. Rossz Robert, ő a Metin 2 bemutatásán ügyködik éppen. Na megyek a buzi kocsimmal. Uzi. Már szedik amúgy a kocsit. Szedjük alá. Szedd alá valami. Szabadság. Jaj, jaj. De bazd meg! Rübi! Bazd meg! Bazd meg! Hol vannak? Bazd meg! Nem tudom. Elvittek a kocsit. Bazd meg! Rübi! Már itt van 20 méter. A Józsi? A gitáros? WC és Jóska. Sziasztok, Sátek József vagyok, és ez itt a... Na nézd a másik Na mi ez járatot. itt? Másik oldalt. Azt nézd, azt nézd. Maradj ott, dobálj gránátot, mindjárt ott vagyok. Nem gitáríró. Bírod még? Hát itt vagyok még, bazd meg. Ott vannak még? Biztos, hogy. Megyek a másik oldalról. Tarts fel őket, ne hallj meg! Már meghaltam. Pedig fejbe lőttem.